a repülőbe a gyereknél, hogy nem jó, papa, most tettem bele az eleme, várjam a szabda faszom. Hát ne nyomtassad a gombot. Akkor ez jó, Jan? Valami elnyújt eszembe. Jankoék. Vagy Jankon. Már ment? Mi? Már ment Janko? Nem rakom. Szólok neki, Janko hol van? Különös mindenki be. Bent van az ebédlőbe. Vagyis a öltözőbe. Nincs ott. Ott vannak az így. Az az ebédlő. Az öltözőbe van. Ami itt van jobb oldalt. Hát jó, akkor még nem jól van. Igényen mondom a főnöknek. Mondom, nehogy itt hát, mert félbevalgok. Hát az de itt hát. Ja, ugye, megígyáld már, akkor is végres leszek. Jó van ma. Azt mondja, hova végre? Mondom, meg ma. Még ott van maradva. Csak akarsz úgy. Haladtak? Oda felülre kiszakadt ember. Ez targonca. Ja. Hogy nem adtam a Zorrónak hívják ezt? Ez is zombi. Ez mindig. Neki maga a kutya van. Hát most, ez melyiknek a izéje? Maradványa, ma úgy értve. Az öreg Zorrónak az unokája. Az unokája az enyémé is. Mert amikor Sanyival még akkor itt voltunk, ott ő is vitt egyet, meg én is. Ott az enyémé olyan kutya mindez. Nem, az enyémé kutya mindez. Mert amikor csináltak a tetőt, nem mindent, az az Zorró, na most mit nevet? Mondjam már, hogy mit nem. Az nem baj, ha magában nem. Figyelj, már megeszem meg. Igen. Kaparúzott. Rámarad. Kaparúzott. Zoli. Már neki. Nehéz? Nem nehéz. Egy tételt majd egyetek meg. Mindjárt, hogy át. Amikor mennek elé, mindenkinek is. De bele lesz az Isztambulról. Áttétek tőle majd. Sejtetünk majd. Mi? Már lehet. Így, azt tudtam. Minden.